Dvor Špekovcov je pekne usporiadaný. Jabloň, ktorý je dominantou záhrady, domáci už ostrihali a výhľad na kostol na nebovzatia Panny Márie tiež nie je na zahodenie. Marika obľubuje záhradné práce, počas ktorých sa občas zahladí na väžu, keď začuje zvon. V piatok po obede zasleduje hodinky a netrpezlivo čaká na svoju dcéru z internátu. Vo vnútri Marika a Veronika nesedia nečinne, zamestnajú ich ručné práce, počas ktorých sa dokážu najlepšie porozprávať. Do rozhovoru sa zapojím aj ja, ukážku ich koníčka odložíme na neskôr. Svoju dušu pred nami otvoria dve čisté a úprimné ženy, ktoré stoja pevnými nohami na zemi. Marika vysvetľuje, prečo jej bolo také ťažké, keď jej dcéra odišla na strednú školu. Nehezebb volt az, hogy nem jön haza napi szinten az iskolából, majd csak a telefonos beszélgetések, de anyu most nem érek rá, meg később. Ez furcsa volt? Ez nagyon furcsa. Meg az, hogy most estélenként nincs itthon, nincsen, aki beszéljen állandó jelleggel. Úgyhogy ez így. Meg hát mivel ő az egyetlen, hát így jobban kötődtünk egymáshoz. Sokszor hallom, hogy más lányok nem igazán beszélnek így anyjukkal olyan dolgokról, hogy mi zajlik a iskolában, meg ilyesmi, és mi azért tényleg szerintem mindent megbeszélünk. Jó, nyilván vannak dolgok, amikről anyu nem tud, vagy arról nem beszélek vele. De az meg olyan normális dolog, mert mindenkinek vannak titkai, igen, igaz? Igen. Anyunak is vannak titkai. Anyu, ugye? Bólogas, hogy neked is vannak. Azért eléggé megbeszélünk egymással mindent. Próbálok inkább baráti viszonyban lenni vele, mint hogy szülő. Mennyire nehéz ez? Ez egy libikóka játék. Te hogyan tanultad ezt meg? Hogy egyik kezedben mi volt, és mi volt a másik kezedben? Hogy ilyen szép kapcsolat alakult ki köztetek? Szerintem talán inkább az volt benne, hogy én korán itt hagytam itet. Elmentem dolgozni, mikor 2,5 éves volt, és mikor hazakerültem a gyárból, majdnem 15 éves ledolgozott munkaidő évek után elküldtek, és akkor valahol úgy ő benne kerestem a vigaszt, amit már nem úgy kaptam meg, mert azelőtt sokszor a gyár jelentett nekem nagyon sokat, hogy eltartsam a családot, meg minden. Akkor meg hazakerültem, akkor meg hiányzott az a gyári élet, meg minden, és akkor kezdtünk el úgy szorosabban egymáshoz kötődni. Az alatt a 15 év alatt, amíg mondhatjuk úgy, hogy robotoltál a családért. Igen. Veronika, hogy fogta ezt föl? Tehát hogyan tudtad mégis megértetni vele ezt, hogy anyának esetleg nincs annyi ideje rá? Hát gondolom én, hogy eleinte hiányoztam neki nagyon, de valahogyan meg én úgy vettem észre, hogy eléggé rugalmasan hozzászokott, hogy nem vagyok itthon, de valahol kiskorától kezdve nem is úgy neveltem itet, hogy nagyon magamhoz neveltem, hanem inkább hagytam, hogy legyen mamával, ezzel, azzal, amazzal, és talán ez volt az, hogy könnyebben, rugalmasabb volt, és nem kötődött hozzám annyira. Emlékszek, hogy mikor kicsi voltam, akkor sokszor kijöttem a hálóból, vagy a szobámból, miután ő elment, és sírtam, de azt egy idő után elfogadtam azt, hogy ő nincs itt, és hogy majd hazajön, és hát addig elfoglaltam magamat. Nálatok egy olyan helyzet alakult ki, hogy fiatalon, mennyi idős volt Veronika? 13 hónapos. 13 hónapos volt, külön váltak az útjaitok, azért az nagyon ijesztő lehetett. Hát ijesztő volt, úgy részben reménykedtem abba, hogy ha még összekerülünk, de azt én egy fél év után megértettem, hogy ebből ma nem lesz semmi, és akkor kezdtem el azon gondolkodni, hogy muszáj lesz nekem elmennem dolgozni, én leszek a családfenntartó, és nekem kell őt felnevelnem. Volt időd magadat sajnálni? Nem. Abszolút nem. De talán ez így volt jobb. Mert ha sajnáltam volna magam, szerintem nehezebben jutok ki a vallásból, meg mindenből. Mennyi idő kellett ahhoz, hogy visszakapjad saját önmagadat? Hát szerintem nem kellett nekem ehhez sok. Az időszak szerintem nehezebb volt nekem, miután elküldtek a gyárból. Hogy annyira hirtelen itthon maradtam, a Veroni is már nagyobb volt, nem volt, akit úgy dédelgessek és... Milyen szeretnél lenni? Mi az, amit a anyukából szeretnél átmenteni magadba, ami szerinted fontos, hogy ott legyen a te életedben is?
Hát szerintem én is szeretnék olyan kitartó lenni, mint ő, türelmes. És hát nem tudom, végül is. Mire tanított meg anyu ez alatt a sok-sok év alatt? Szerinted, ha úgy összegezned kellene 2 mondatban? Hát nem tudom végül is. Elég sok mindenre megtanított, úgyhogy 2 mondatban nem igazán. Akkor fejtsd ki, nekem úgyis jó. Hát megtanított végül is például arra, hogy tartsuk tisztán a környezetünket, vagy hogy kint is, bent is, a lelkünket is tartsuk tisztán, akkor ne csak magunkat nézzük, hanem másokat is. Segítsünk másokon, hogyha rászorulnak. Sőt, akkor is, hogyha éppen nem mondják, hogy segítség kellene nekik. Ha adok, akkor jó látni azt a örömöt a másik arcán, amivel átveszi az ajándékot, és azáltal én is kapok valamit. Ha más nem boldogságot. Te hogy látod, Veronika, fiatal hölgy lévén, hogy ma ebben a világban, ami körülöttünk van, és ami körülvesz bennünket, megbecsülik a nőket? Mit látsz? Szerintem minden kultúrában más. Ami kultúrában milyen? Hát attól függ, milyen nőről van szó, mert van, aki könnyű elnyomni, van, aki kiáll az igazáért, és feltörekszik a csúcsra. Úgyhogy meg hát a férfiak is különbözőek. Vannak még olyanok, akik megbecsülik a nőket. Igaz, hogy kevés, de azért akad. Na, akkor beszéljünk Álmagy lovagjáról. Milyennek kell lenni egy férfinak, hogy ne legyen az, hogy kerüljétek egymást? Milyen fiúról álmodozol? Hát elsősorban legyen kedves, legyen bennünk sok közös. Szeresse az állatokat. Állatokat is szereted? Igen. Aztán még milyen legyen? Legyen ő is muzikális, mint én, hogyha nem is éppen abba a stílusba, de szeresse a zenét. Hát a többi meg szerintem alakul magától. Mert most én hiába mondom meg azt, hogy milyen férfit szeretnék, hogyha valakibe megragad valami, lehetnek rossz tulajdonságai. Te nagyon realista vagy. Anyuka, realista a leány? Te hogy látod? 2 lábbal a földön jár? Néha igen. Álmodozik is? Álmodozik is, de viszont, hogyha van neki elképzelése, azért kitartad mellett. Vytrvalosť je charakteristická na matku aj dcéru, pretože ich koníček nemôžu robiť ľudia, ktorí by chceli dosiahnuť rýchly výsledok. Konečný výsledok predchádza dlhá, monotónna práca. Hát elsősorban a Veronin fedezte fel, mikor még Párkányba járt zeneiskolába, és ott egyik anyuka kezdett el ilyet készíteni. Igaz, hogy akkor ott voltam vele én is, de hát ő hazajött, megpróbált és sikerült, és azóta ő próbálgatta, csinálgatta, de idővel meg én átvettem a készítését, mert ő neki nem volt rá nagyon ideje. Meg rá is mondtam. Hát legelsősorban ilyen apróra kell metélni a papírt, és azt összehajtogassuk, ilyen kisebb. Végül is egy kisebb háromszöget kapunk a végén. Hát mint valamikor a csápót szoktuk hajtogatni tulajdonképpen. És az neki a lényege, hogy ami itt van, ezek kis lyuk, ezeket kell egybe rakni. Hát egy kicsinkót monotóm is, idegölő is, mert van úgy, hogy amit elképzel az ember, nem sikerül először. Van, akinek ma másodszorra már nem lenne hozzá kedve. Az biztos. De hát volt úgy, hogy mikor az esküvői kiállításra készültem, a delfint 5-szörre tudtam összerakni. Volt olyan, hogy aki azt mondta nekem, hogy ma el is dobtam volna az egészet, hozzá se jönnik, de igen, akkor valahogyan úgy fölmérgettem, abba hagytam, de másnap neki tudtam nyugodtan ülni, átgondolva, és akkor, na még mindig nem sikerül, akkor megint a fejemben volt, hogy ezt hogy kellene
De 5-re egész jól sikerült. Ahhoz a hattyúhoz, amit most készítek, talán olyan 500 darab. 500 darab papírka? Igen, Azt igen. mondjuk az 500 darab papírkát mennyi idő alatt hajtogatod össze? Hát olyan 3 óra hossza alatt. 3 óra hossza alatt? Igen, 3,5. Hát úgy szokott lenni, hogy én mikor még csináltam, akkor lemértem, hogy ilyen 150 kis darabkát olyan 3-4 óra alatt össze lehetett hajtogatni. Mivel már egy idő után benne van a kezünkbe, és akkor rutinosan megy. Mi az, amivel most kísérletezel? Én karkötőket csomózok, meg hát szeretek hímezni is, de engem a papírvilága nem annyira fogott meg, inkább a anyagok és a cérnák, azt érzem a magaménak. Most ilyen playboyos karkötőt csinálok. Hát ez nagyon csajos. Lánynak készül. Lánynak készül. Látszik. Anya és lánya között milyen gyakran van konfliktus? Ha nem vagyok indiszkrét? Hát, mivel nem vagyok sokat itthon, nem olyan gyakran. Mióta úgy távolabb kerültünk egymástól, és a más világban él, mint ahogyan nevelkedett, és mikor hazajön, hát vannak néha nézeteltérések, de igyekszünk megbeszélni. De azért vissza tudtok egymáshoz találni, meg tudjátok beszélni a dolgokat. Igen, általában belátom, hogy anyunak igaza van. Igen, jönnek a túlkapások? Vannak? Igen. Csoportnyomás, tehát úgy szeretnéd csinálni, hogy a többiek, vagy? Nem tudom, szerintem inkább jobban hozzá vagyok szokva ahhoz, hogy szerdahelyen nem mondják meg annyira, hogy mit csinálja, és akkor, mikor hazajövök, akkor légy szíves, segíts ebbe, és akkor ez nem mindig tetszik. És anyuka mennyire viseli jól, hogy önálló véleményalkotással bír a leány? Én részben örülök neki, mert kezdik most már jobban föltalálni önmagát. Nem az a visszahúzódott, aki volt, hanem bátrabb, Szájasabb. jobban megmondja a véleményét, nem az, hogy ha az ember rászól, és akkor behúzódok a sarokba. Most már inkább kiáll önmagáért, és ez most már jobban tetszik. Ez fontos volt ez a változás? Szerintem igen, mert az életben is valahol, ha jobban visszahúzódok marad, akkor nem fogja feltalálni magát. És én úgy érzem, hogy jól tett neki az, hogy elment a internátra távolabb, és Azon túl, hogy te kézimunkázol, meg gobleneket készítesz, még van egy nagy szerelem a gitár. Sokszor mondtam anyunak, hogy szeretnék gitározni, csak ők azt hitték, hogy ez egy fellángolás, már kiderült, hogy nem. Úgyhogy egy idő után, sok nyúzás után, meg nyafogás után beadták a derekukat. És ott a koleszban is kihasználod azt, hogy hangszeren játszol, vagy az iskolában is kihasználod? Fölfedezték benned ezt a plusz tudást? Igen. Hát tavaly volt egy tanárnő, aki már most sajnos nincs ott a iskolába, aki szokott szervezni ilyen irodalmi napokat, és mindig megkért, hogy játsszak valamit. Szóval bevontak a programba. Meg hát most is internátról járunk a mentálisan sérültekhez, és akkor nagyon muzikálisak. Na, szóval nagyon szeretik, hogyha... Oda viszed a gitárodat? Igen. Aha. És ez milyen gyakran van? Hát, havonta egyszer. Minél gyakrabban. Most hát meglepő, hogy az emberek mennyire szeretnek velük lenni. Azt gondolnánk, hogy olyan távolságtartóak a egészséges emberek, inkább tartják tőlük a távolságot, de valahogy mégis megragadják azok a beteg fiatalok az emberek szívét, hogy közel húznak magukhoz. Ezek fiatalok, gyerekek, vagy milyen korosztályról beszélgetünk? Hát ilyen vegyes korosztály, vannak még iskolások, de vannak 50 éven fölüliek is, szóval ez ilyen klub végül is. És hogy zajlik egy ilyen együttlét, amikor oda mentek, például oda mész a gitároddal? Gondolom már örülnek neked, hogyha... Igen. Hát hogy zajlik? Meséld többen el. járunk internátról, és akkor körbeüljük az asztalt, ők kínálgatnak minket, meg ott beszélgetünk az érzésekről, a szeretetről, hogy kihez hogyan viszonyulnak, és hogy ez kinek hogy esik, hogy éli meg. Mit tanultál tőlük az elmúlt időben?
Őszintén szeretni szerintem. Igen? Igen. Veronike a jej matke Marike som vďačná, že ma pustili k sebe. Sú to dve úžasné ženy, ktoré svoju ženskosť nenechajú na náhodu a okolité trendy, ale vedome si to formujú sami, aj keď často musia ísť proti všetkému. Netreba sa o nich báť, sú to silné ženy s jemnou dušou, skrátka ženy s veľkým Ž.